Jön én is innen. Sebi és Zalán nagyon jól érezték magukat a kidőlt fán. Azt játszották, hogy kalózok a tengeren. Sebi harcolt az ellenséggel, Zalán pedig egy magas ágra mászva az árbócról a látóhatárt kímlelte. Dani és Zétény hangosan brümmögve száguldoztak a trabantban. Azt tervezték, hogy átszelik az egész országot. De Peti hamar elunta az autózást, mert folyton összevesztek azon, hogy ki legyen a vezető, és még rádió sem volt. Ráadásul senki nem akart hátraülni, mert ott nem volt ajtó, sőt, még egy rugó is kiállt az ülésből. Inkább menjünk fára mászni, kurjantotta Peti, és már ki is ugrott az autóból. Dani és Zétén követték. Először a homokozó felett terebélyesedő diófára akartak felkapaszkodni, de az ágak túl magasan voltak. Sehogy sem érték el őket. Petinek jobb ötlete támadt. Menjünk a kidőlt fához! Dani és Zétén már rohantak is Peti után, aki olyan otthonosan viselkedett, mintha mindig is a palacsinta táborban lapott volna. Sebi és Zalán épp a tengeren hánykolódtak egy nagy csata után. Peti megállt előttük terpeszállásban, és mellén összefont karokkal, mérges tekintettel nagyot rikkantott. Na tűnés innen, kicsik! Itt most mi fogunk játszani? Zalán azonnyomban elkezdett lemászni a fáról, de Sebi nem ijedt meg a nagy csoportosoktól. Szokott ő máskor is veszekedni velük a rolleren vagy a homokozón az óvodában. Nem hagyta magát. Felkapaszkodott az árbócra és azt kiáltotta. Ellenség a láthatáron! Azzal hadonászni kezdett a levegőben, mint a tényleg az ellenséggel viaskodna. Daninak és Zétének ez nagyon tetszett. Már csimpaszkodtak volna ők is a kalózhajóra, hogy beszálljanak a csetepatéba, amikor Peti mindkettőjüket megállította. Na, ne már, hogy ilyen kis pisisekkel játszunk! Ekkor állt meg mögötte Dömötör, a nagyfiú. Kirántotta a botkardját, és annyit szólt. Ütött az utolsó órát, kisöreg! Velem mérd össze az erőt, te tök mag! Peti meghökken. Azt hitte, Dömötör a barátja. Most meg így beszél vele. Nem is tudta, mit szóljon, csak állt a mászófa előtt, iciri-picire töpörödve, rá sem mert pillantani Dömötörre. Sebi törte meg a csendet. Győzelem! Kiáltotta ugra-bugrálva. Sebi jó kedvét látva, Dani és Zétény újra kedvet kapott a játékhoz. Felpattantak a kidőlt fára, Zalán Sebi mellé szegődött, Dömötör lett a kalózkapitány, majd kiadta a parancsot. Húzzuk fel a vitorlát! Peti eloldalgott. Először csak el akart bújni a fiúk szem elől. Aztán ímmel-ámmal segített a lányoknak reggelit készíteni. Végül megkereste az óvónénit és kért tőle egy darab rongyot. Lehasalt a veranda padlójára, és fekete filctollal rajzolni kezdett. A rongy darabra halálfejet firkantott, mellé éles kést, alá keresztbe tett csontokat. Sokáig tartott, amíg elkészült. De végül művét a feje fölött lobogtatva szaladt oda a kidőlt fához. Meghoztam a kalózzászlót, kiáltotta, és már kötözte is a halálfejes ronydarabot az árpócra. Petiből is kalóz lett, és egész délelőtt a habokat szerte a végtelen tengeren.